És akkor hányszor tisztelt vendégsereg, hát kedves vendégsereg, kapunk egy pár búcsúszót, mielőtt elhagyjuk a tisztességes házat, mert ez így illő, mielőtt így nagy úta indulunk, Isten és ember előtt hülyen beszámoljunk. Az emeszónak szűnjön meg zengése, beszédnek is némuljon el pengése, mert búcsúztatásomnak most lészen kezdése, legyünk egy pici türelemmel, mert lesz annak végzése. Zsárajó szülőm, ím előtted állok, könyv volt az én szememben, mert most búcsúzok és válok. Búcsúzok, mint vándormadár a fészkétől, elválok, mint élet gyümölcs a törzsétől. S könnyezem, mert válni búcsúzni oly nehéz, a szemem rád könnyezve szüntelenül vissza-vissza néz. Könnyezve tekint vissza jó anyám rád, hiszen hozzám mindig te csak jó szívvel valál. Mert te jó szülőként megmutattad, hogy a szülőkeble, mi sok boldogsággal és szeretettel van mindenkor tele. És most drága jó édesanyám, hozzád beszélek, szívemben én most nagy fájdalmat érzek. Mert te néked köszönöm, hogy a földön élek, s hogy felneveltél engem, hálát adok érte. Isten rendelése, hogy tőled most elváljak, választott párommal most már külön utakon járjak. De azért ígérem hozzád, mindig hű leszek, megtartom iránt a gyermeki szeretetemet. Kedves édesanyám, mielőtt utamra indulnék, könnyező szemekkel én azért a kedvedre borulnék. Bocsánatot kérek, kedves édesanyám, ha megbántottalak életemnek útján. Áldjon meg a jó Isten, én ezt szívemből kívánom, befejezem tőled búcsúzásom. Drága jó édesanyámnak add a kezedet, kedves édesanyám, a te hűségedet, a te jóságodat, a jó Isten fizesse meg. Csókold meg most, kérlek. Zsáró jó testvérem, most hozzátérek, mielőtt föltett célomra a házasság útjára lépek. Rád is a jó Istentől én csak áldást kérek, akit szívemből szüntelen dicsérek. Mert a vér nem változik soha vízé, a jó testvér testvér marad mindörökké. Nekem is azért fáj, kesereg a szívem, drága jó testvérem, elmaradsz most tőlem. Drága jó testvéremnek adod a kezedet, kérlek öleld és csókold meg most őtet. És drága jó nagyszüleim, örül most a lelketek, mégis könyvben úszik most jóságos szemetek. Mert minden jóságotokat megköszönöm itten, nyújtsa életeteket hosszúra, jó Isten. Öreg napjaitok legyenek áldottak, legyenek békések, és legyenek szépek. Drága jó nagyszüleinek adod a kezedet, kérlek öleld és csókold meg most őket. Rokonok, nagynénik, nagybácsik, unokatestvéreim, búcsúzom tőletek most, drága szeretteim. Rátok is a Jóisten áldását kérem, hogy titeket erőben, egészségben mindig megsegítsen. Légy szíves egy lépéssel előrébb pár, és drága jó rokonoknak, nagynéniknek, nagybácsiknak, unokatestvéreknek, rokonoknak, mindenkinek egy hatalmas pozit küldeni. Jobb most egy barát! S végezetül, drága barátaim, ifjú társaim, kikkel idáig töltöttem napjaim. Sok szép napot töltöttem köztetek, de azért engem el ne felejtsetek. Mert az én mennyasszonyom, az én hites párom, lesz ezután fő örömöm, az én boldogságom. De azért titeket feledni nem foglak, drága barátaim, titeket örökké megtartalak. S légy szíves előrébb fáradt, és drága barátoknak mindenkinek egy hatalmas ölelést küldeni. Éljen! Tisztelt vendégség, elbúcsúztatjuk a mi vőlegényünket, elbúcsúztatjuk a mi mennyasszonyunkat. Mert a kedves mennyasszonyunkat elbúcsúztatnánk, a kedves vőlegényünknek lenne egy hatalmas feladata, Lacikám, légy szíves előrébb fáradni, kedves anyós, após elé állni, és egy pár szóban elmondani, hogy miért is gyűltünk ma itt össze, mi az, amit szeretnénk. Parancsolj, ha nem boldogulsz a szavakkal, itt vagyok. Jó, hogy itt vagy.
Hát akkor úgy kezdenék, hogy kedves após uram, kedves anyós asszony, szerető szívemnek ma nagy ünnepe vagyon. Elviszem lányokat, mint szép virágszálat, de azért lelküket nem észrevának. Kedves lányukban én páromra találtam, ezért szerelemmel én magamhoz láncoltam. Kedves lányokat mindig megbecsülöm, soha de soha nem élek tőle külön, ellenükre rosszat soha nem teszek, és mindenki előtt megígérem önöknek, én hálás fiúk leszek. És akkor megkérdezném, ez a szép vers után adják a drága lányukat? Igen. Adod a kezed, csókod meg őket. Éljen! És kedves menyasszonyunk, mielőtt elkezdeném a búcsúztatásodat, Vándornak vőfének ott van a kezébe, hogy ő minden ajtóhoz bátorsággal lépjen. De nincs díszítve a vőfély bot nyele, a világ elébe hogy lépjek ki vele? Mert enyém a szerencse, hogy vőfélyetek lehettem, ezért jelvényemet elkérni én megjöttem. Megkérném a kedves menyasszonyunkat, vőlegényünket, a vőfély szallagot tűzétek fel nekem szépen. Éljen! És köszönet a szalagokért, kedves jegyes párnak, köszönetet mondok, mert megnyertem, amiért fáradoztam. Kabátomat ékesíti mennyegzőtök jele, vőfélybotomon díszlik annak címere. Kívánom én rátok a Jóisten áldását, árasztad rátok örökké minden boldogságát. És tisztelt vendégsereg, eljött ez a nap, eljött ez az óra, mikor szép anyasszonyunknak lészen búcsúztatója. Mert érzékeny szavakkal akar ő búcsúzni, szíve fájdalma őt most nehezen engedi. Én leszek hát most első szó szólója, drága szüleitől, testvéreitől, nagyszüleitől elbúcsúztatója. Mert zeng búcsúszavam hullanak könnyeim, mert tőletek válok most drága jó szüleim. Nem tudom, hogy hova merre vezet utam, Isten bölcs kezében sok rejtett titok van. Bármilyen boldog is mennyasszonyi szívem, mégis fájó szívvel búcsúzok el innen. Mert Isten rendelése és végzése szerint, mától kezdve reám egy jó élet tekint. Mert új otthonba megyek, új fészek lesz hazám, ó Istenem, ott légy gondviselő dajkám. Búcsúcsókra nyitom most remegő ajkam, úgy mondom el halkan az én háladó szavam. Mert elbúcsúzom már a családi fészektől, és az engemet szerető drága jó szüleimtől. És most először is hozzá is szólnék, drága jó édesapám, a búcsúzó szommal a szívedet nem zavarnám. Tudom, hogy keserítem a te jó szívedet, bánatba borítom most szerető szívedet. Elmegyek házaktól, lehet, hogy örökre, mert utoljára látol mai nap leányként az életben. De hogyha vétettem édesapám néked, bocsássál el, mielőtt elmegyek. Mert szeretlek, jó apám, ismered a szívemet, láthatod életed, könnyező két szememet. Kértem, oly sok mindent tudtál tenni, megkönnyezlek ott is, ahol nem lát senki. Bocsássál el hát engem azzal a reménnyel, ha elmegyek is édesapám leszel, és rám örökké emlékezel. S az én szívem soha nem fog téged elfeledni, amíg csak ezen a földön fogok élni. Drága jó édesapádnak adod a kezedet, kedves édesapám a te hűségedet, a te jóságodat, a jó Isten fizesse meg. Csókold meg most kérlek! Úristen, nehéz órában kire is gondolok, drága jó édesanyám, most te tőled búcsúzom. Könnyem letörlöm, a szemem rád emelem, hisz az életemet neked köszönhetem. Hisz kertész a virágot szereti, ápolja, mikor megnő, más meg leszakítja. Óvtált és engem gyenge virágszálat, rám költöttél gondot, hosszú éjszakákat. De szerelmes szívem pár után vágyik, drága jó édesanyám, a te rózsafád megszeretté válik. Mert a világon még olyasmi nem termett, mivel a jó anyát fizetni meg lehet. Jöjj, nyújtsd most felém ölelő karodat, hadd adjam át néked búcsúzó csókomat. Élj még sokáig örök boldogságban, a te leányodnak szülő anyukája. Drága jó édesanyának adod a kezedet, kérlek csókold meg most őket. Éljen! És álljatok elében, kedves testvéreim, mert keserves könnyektől áradnak most szemeim. Elmegyek-e háztól, ahol együtt éltünk, ahol sok örömben és boldogságban volt együtt részünk. A jó szüleink gondunkat viselték, és éjjel-nappal a kedvünket keresték. Nem tudom, hogy ezek-e még egy tálból veletek, de azért engem el ne felejtsetek,
mert én ezután is hülyen szeretlek titeket. Drága szüleinket örökké szeressük, gonddal bajjal őket soha ne terheljük. Tőletek ez a kérés az én búcsúzásom, drága testvéreim és kedves családjuk, titeket a Jóisten örökké megáldjon. Drága testvéreinek és drága családjuknak, pici gyermekeinek adod a kezedet, kérlek öleld és csókold meg őket. Éljen! Drága jó nagyszüleim, most hozzátok szólok, úgy fáj az én szívem, hogy tőletek búcsúzom. Most mielőtt a szülői házból kilépek, tőletek szívemből bocsánatot kérek. Bocsánatot kérek, hogyha bántásom volt, felejtjétek most már kérlek ezeket, élete a Jóisten megáldjon titeket. Öreg napjaitok legyenek áldottak, legyenek békések és legyenek szépek. Drága jó nagyszüleinek adod a kezedet, kérlek öleld és csókold meg őket. Éljen! Rokonok, nagynénik, nagybácsik, unokatestvéreim, ékes lakadalmi gyülekezet, kik ma érettem ide gyülekeztetek, hogy nem sajnáltatok érettem idejönni, és lakodalmom napján nékem a tiszteleteteket tenni. Áldom az Urat, és kérem az egeket, hogy erőben, egészségben boldogítson örökké titeket. Kedves mennyasszony, légy szíves, előrébb lépni, drága jó rokonaidnak, mindenkinek egy hatalmas pozit küldeni. Éljen! Drága barátaim, most mind itt vagytok, mégis elbúcsúzom. Vége most már a huncut pajkosságnak, egyszer komolykor jön valamennyi lánynak. Kívánom én nektek, mint ahogyan én, ti is hamarosan, találjon egy hűpát mindegyiktek gyorsan. És kedves barátaimnak, adod a kezed, és öleld meg most őket. Éljen! Végezetül az én vőlegényem édesanyjához szólok, tőle is most tiszta szívvel búcsúzom. Megköszönöm, amit értem tett, számomra nékem egy hűtársat nevel. Gyere most közelebb hozzám, hadd lássa mindenki, hogy milyen jó vagy te én hozzám. Hadd öleljek én meg most tégedet, hadd mutassam ki most a szeretetemet. Most, mikor a sírás ellette az erőmet, nyelvemmel szólani nem tudok már többet. Mert mondanék még sokat, mert sok mindent érzek, de csak a szív gazdag, a szavak szegények. Befejezem ezért szavaimnak árját, követem az Úrra fiadat, mint szívem kedves párját. És kedves anyós jelöltednek, adod a kezed, kérlek csókold meg most őket. Éljen! És tisztelt vendégsereg, hát a mi vőlegény urunk már oly nehezen várja, hogy mellette legyen kedves mennyasszonya, mint szíve kedves párja. Felkérem a kedves mennyasszonyunk édesanyját, édesapját, bocsássa el velünk édes szép leányát, mint vőfének gondom leszállja, vezessük őket jó helyre, hát az ebesség kihelyezett polgármesterhivatal termébe. Kössük ötösszőiket nagy-nagy szeretettel, drága szüleinek, nagyszüleinek, rokonainak nagy-nagy örömére. És akkor megkérem a kedves jegyes párt, legyenek szesek előrébb.